Szeretett testvéreim, az az ige, amelyet az Úr szent lelke segítségül hívásával ma hirdetni is kívánok közöttetek, írva található a már olvasott ige szakaszban, a Zsoltárok könyvének 8. részének 5. versében eképpen. Micsoda a halandó, mondom, hogy törődsz vele, és az ember fia, hogy gondod van rá. Eddig Istennek írott igéje, foglaljuk el helyünket. Először is mindenkinek boldog új esztendőt kívánok, akivel még nem találkoztunk ebben az új évben, mert hogy vannak akikkel már igen. Január 1-én félálomba 10 órakor tartottunk egy Isten tiszteletet. Visszatérve a január 1-i Isten tiszteletünkre, már foglalkoztunk a 8. Zsoltárral, és ma még visszatérünk hozzá. Egyébként az előttünk lévő fél évben végig zsoltárokkal fogunk foglalkozni. Most a 8. Zsoltárral indítjuk az évet, és azt mondtuk, hogy ez a rácsodálkozás zsoltára. Ó Uram, mennyire fontos a rácsodálkozás az életünkben, mennyire kell, hogy ez a rácsodálkozás, ez jelen legyen, mert ha nincs, akkor elvész az életünkből a tanulni akarás, akkor rugalmatlanok leszünk, akkor az ember olyan kiégett élethelyzetbe kerül, amivel nagyon nehezen tudja végigfutni az életének a pályáját. Aztán azt is mondtuk, hogy az élet az egy hasonló, mint egy mérlegre helyezett súly. Mind a két oldalán vannak dolgok, és a jó Isten az úgy akarja, és azt akarja, hogy ez a mérleg egyensúlyban legyen. Ennek vannak részterületei. Mondjuk úgy, hogy az egyik serpenyő a földi dolgaink, a látható dolgaink, a másik serpenyő a láthatatlan, a látható világon túli létezés, a teremtővel, divatos szóval a transzcendenssel való kapcsolatunkat fedi le, és hogyha az életben bármelyik szinten, egyenetlenség áll fönn, akkor olyan a világ törvényszerűsége, vagy úgy is mondhatnám, hogy az Isten törvényszerűsége, olyan a sors, hogy ezeket az egyenetlenségeket, ezeket kiegyenlíti. Most, hogyha az ember kihagyja az életéből Istent, az egyik serpenyőt, a láthatatlan dolgokat, és csak a láthatókkal foglalkozik, akkor alapvetően a mérleg kibillen. És az életünkben olyan dolgok jönnek, olyan sorsszerűségek következnek be, amelyek ezeket az egyenlőtlenségeket ki akarják egyenlíteni. És hogyha az ember ezt nem érzékeli, hogy Isten kopogtat az ajtaján, és Isten mondja azt, hogy gyermekem, nézzél fölfele, vagy vizsgáld át az életed, vagy nyisd ki a szemed, vagy a lelkednek az ajtaját, tárd ki, akkor ott a másik serpenyőben, az életünk másik részén szüntelen problémák fognak keletkezni. Stresszorok, stresszhelyzetek, krízishelyzetek, megoldhatatlannak tűnő nehézségek, olyan élettelen élet lesz a részünk, és akkor még nem is beszéltem a tragédiákról és a sorcsapásokról, amik egyébként is billegtetik a mérleget. De hogyha az ember valahogy odafigyel a Jóistenre, akkor még a sorsszerű dolgok
is a helyükre rázódhatnak, és a helyére kerülhet minden az életünkben. És hogyha már azt mondjuk, hogy így a helyén kell legyen a mérleg, hogy egyensúly legyen az életünkben, akkor egy nagyon nagy kérdés az, ami a Zsoltárosnak a kérdése, hogy micsoda az ember. Hogy jól tudjuk érezni, hogy hol van a helyünk a világban. Hogy jól tudjuk érteni, hogy mi miért történik velünk, és hogyan tudunk jól megfelelni az életünk nagy kihívásaira és nagy kérdéseire. Micsoda az ember? Hogyha nincs a helyén a mérlegnek a két nyelve, akkor az ember kétféle félreértésbe eshet az emberi lét önértékelésével. Az egyik, vagy az emberi lét értékelésével. Az egyik ilyen félreértés, vagy az egyik ilyen túlkapás és hamis értelmezés, amikor az ember azt mondja, hogy az ember semmi. Semmi és senki. Én egy csődtömeg vagyok. Ezt általában akkor szoktuk érezni, amikor olyan nagy mélységekbe siklik az életünk, olyan nagy mélységeket kell átélni, senki és semmi vagyok. Mert mennyi az élet. Mennyire törékeny az emberi élet. Mennyire kitett az emberi élet. Hogy van az, hogy valaki 90-100 évig él, vagy még tovább, jó egészségben, valaki 48 évesen, egyik pillanatról a másikra elmegy ebből a földi világból. Hol van itt az igazság? Az ember semmi, és semmit nem tehet önmagáért, semmit nem tehet másokért. Tulajdonképpen egy kis lécen, egy kis vékony pallón egyensúlyozik az ember a hatalmas nagy mélységek fölött. És akkor felemeli a kezét, és azt mondja, hogy ha ennyire semmi az ember, akkor minek tegyek bármit? Akkor minek harcoljak, minek küzdjek, akkor miért legyenek céljaim, akkor mi értelme a szeretetnek? Hatalmas kérdéseket von magával ez az ember senki és semmi. Akkor mit érnek az álmaim, akkor miről szólnak a vágyaim, akkor miről szól egyáltalán az emberi létnek az értelme. Ha úgy van, hogy az ember semmi. De az ember nagyon könnyen kerül Isten nélkül, az Istennel való állandó kapcsolat nélkül ebbe a helyzetbe. Még az Istennel való kapcsolatban is. Aztán ott van a másik hatalmas nagy félreértés, ami szintén az isteni kapcsolat nélküli gondolkodásnak az eredménye, vagy az Istent elvesztő gondolkodásnak az eredménye, az ember minden. Ugye ezt is ismerjük. Hát elég kinyitni a televíziót, most egy olyan világ fog következni, amikor az ember megint egy hatalmas nagy félreértésbe keveredik, amikor azt mondja, hogy a mesterséges intelligencia az mindent pótol. Mert az emberi agy, az elme az ennyire csodálatos, hogy még önmagánál is nagyobbat, még önmagánál is intelligensebbet tud és képes teremteni. Az ember minden. És az embernek semmi másra nincs szüksége, csak arra, hogy imádják őt. Ugye visszaemlékezünk a karácsonyi ige hirdetésre, ahol az angyali szózattal foglalkoztunk, ami azt mondja, hogy dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség és jó akarat az embernek, hogy minden a helyére kerüljön, hogy kinek jár a dicsőség, és kinek dukál a dicsőség, és kinek dukál a békesség és a jó akarat. Kinek mire van szüksége.
Az ember nem minden. Mert mindig voltak az embernek nagy és merész elképzelései az életről. Hogy hát én megbirkózok mindennel, én erős vagyok, én intelligens vagyok, én okos vagyok, okosabb vagyok a napnál, én körülöttem forog mindenki, én vagyok a leghatalmasabb, én vagyok a legerősebb, és hogy hullik ki az ember kezéből minden. Szóval a másik nagy félreértés, hogy az ember minden. Se nem semmi, se nem minden. Akkor hát, micsoda az ember? Hogy törődsz vele? És az ember fia, hogy gondod van rá, minden vagy semmi. Isten valahogy másképp gondolkozik az emberről, hogy minden vagy semmi. Minek teremtette Isten az embert? Mire alkotta Isten az embert, amikor a sorsa ennyire törékeny? Kevéssel tetted őt kisebbé Istennél. Dicsőséggel és méltósággal koronáztad meg. Isten azért helyezte az embert a világ mindenségbe, azért találta ki, azért alkotta meg, azért formálta meg, hogy Istennek a képviselője legyen. Hogy az isteni teljességet és az isteni tökéletességet jelenítse meg a teremtett világban. Az ember, nem a férfi, bocsi, az ember a teremtés koronája. Az ember férfi és nő. És a férfi és a nő kapcsolata adja az embert, és teremti az embert. Vannak itt most gyermekek is, akik a férfi és a nő kapcsolatából, szeretetéből és vágyából fogantak. Isten ajándéka. A gyermekeinkben élünk tovább. Szoktuk mondani, kevéssel tetted őt kisebbé az ember, az Istennél. De élettel ajándékozz meg. De élettel tölt meg, és életet ad, még akkor is, hogyha közben úgy érezzük, hogy életet vesz el. Az, hogy ki meddig él, az egy hatalmas nagy kérdés az ember számára. Egy hatalmas nagy kérdés, hogy hogyan is alakulnak ezek a dolgok. Miért van az, hogy valaki ennyi, valaki annyi? Isten az emberi életet nem földi években méri. Isten az életet sorsban méri, és a sors az nem ér véget a szívnek a dobogásával. A sors az tovább megy, mert ott vagyunk, és ott maradunk Isten gondolataiban. Kevéssel tetted őt kisebbé Istennél. Az emberi lét nem egyenlő a földi napok és a földi évek számával. Ezért nagyon fontos, hogy tudjuk és érezzük, hogy annak az egyensúlynak mérlegen kell, annak a mérlegnek egyensúlyban kell lenni, hogy a harmónia teljes és tökéletes legyen, hogy a rend az életünkben ott legyen, hogy el tudjuk fogadni a saját sorsunkat, a szeretteink sorsát, hogy meg tudjunk küzdeni az elvesztéssel, de meg tudjunk küzdeni a létezéssel. Mert egymásnak a létezése legalább olyan teherhordozás tud lenni, mint egymásnak az elvesztése. Szóval az ember teherhordó lény. Nem senki, és nem minden. Isten alkotása, Isten teremtése,
Isten arcúságra teremtett bennünket, teherhordozásra teremtett bennünket, szeretetre teremtett bennünket, türelemre teremtett bennünket. Pontosan olyan türelemre, mint amilyen türelemmel ő rendelkezik mi felénk és mi irántunk. Mi ez a türelem? Akár mennyire is hűtlen az ember, Isten mégis hűséges marad. Akár mennyire is bántja az ember Istent, Isten mégis mindig nyitja az ajtót, amikor kopogtatunk rajta. És mindig azt mondja, jöjjetek hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok és terheket hordoztok. Én foglak benneteket megnyugtatni. Én adok nektek menedéket. Én nálam van maga az élet. Az igazi élet, ami több a szív dobogásánál. Ami minőség. Ami valóság. Ami egy másik dimenzióba emel föl, emel át, vagy emel be. Ebben az életben, vagy ezen az életen túl, vagy emellett, az élet mellett. Micsoda az ember? Szintén, akik sokat hallgatnak engem, itt vasárnapról vasárnapra, azok találkoznak azzal a mondattal, vagy azzal a bibliai képpel, vagy bibliai utalással, amikor az Úr Jézus nagy péntek reggelén, Pilátus udvarában, a Gabbatán áll, és mellette Jézus és Pilátus egymás mellett ott állnak, és Pilátus így rámutat, ismerjük a munkácsi képet, így rámutat Jézusra, és azt mondja, hogy ecce homo, íme az ember. Az ember az olyan, mint Jézus. Micsoda az ember? Az ember Jézus. A kérdésre a válasz Jézus. Hogy tudnék én olyan türelmes lenni? Hogy tudnék én olyan szeretetteljes lenni? Hogy tudnék én olyan teherhordozó lenni? Hogy tudnám én az életembe azt a hatalmat képviselni, amit Isten vár tőlem? Ott van Jézus a példa. Íme az ember, és megmutatja azt a türelmet, megmutatja azt a hatalmat, és megmutatja azt a szeretetet, az, ahogy viselkedik ott az utolsó órákban. Ahogy néma marad a nyírója előtt. Ahogy átszögezik a testét, ahogy felemelik a keresztre, ahogy szenved. Úgy szenved, mint ahogy te és én szenvedünk. Ugyanolyan betegségeket hordoz, és amikor gúnyolják, és köbdösik, akkor nem átkot kér, hanem imádkozik a többiért. Uram, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, hogy mit cselekszenek. Micsoda az ember? Az emberben benne van ez a lehetőség. Benned és bennem, bennünk van ez a lehetőség. Hogy ilyen út tudjunk lenni, hogy ilyen úttá tudjunk lenni egymás számára, hogy ilyen lehetőségé tudjunk lenni egymás számára. Hogy tudjuk azt mondani, hátra teszem a saját érdekeimet, hátra teszem a saját igazságomat, menjél, engedlek előre, mert az élet úgyis ki fogja a maga egyensúlyát termelni. Mert nem maradt a sírban. Mert feltámadt. Ez is az ember. Ez is az ember. De ez hit kell, ez nem magyarázható el. Mikor mondják nekem, hogy tiszteletes úr, magyarázza el nekünk, hogy is van ez a feltámadás dolog. Mert hogy mindig elmondjuk, hogy hiszek a feltámadásba és az örök életet, amen. Ezzel fejeződik be a hiszek egy.
az apostoli hitvallás, amit elmondunk a temetőbe, elmondunk úrvacsora előtt, elmondunk mindig, kereszteléskor, mert egy fontos, ebben hiszünk, de tiszteletes Úr, hogy van az, hogy ott a temető, és mindenki ott marad. Akkor hogy van ez a feltámadás? Mikor van ez a feltámadás? Miként van ez a feltámadás? Ha tudnám, akkor én magam lennék az Isten. Nem tudom. Ezt nem lehet megmagyarázni, ezt nem lehet bebizonyítani, ezt az ember vagy hiszi, vagy nem hiszi. Hogy eljön az idő, amikor Isten előhívja, maga elé állítja mindazokat, akik ebben a világban, mint lélek, léteztek, éltek, szívták a levegőt, járták ezt a poros világ, ország útjait. Egyszer csak odaállít mindenkit maga elé. Ez a feltámadás. És akkor, amikor befejezzük a földi életünket, akkor mi következik? Egy nyugalmi állapot, egy pihenő állapot, majd egy közösség azzal, akivel jártuk ennek a földi életnek az útját, lélekben. Az folytatódik, ami itt elkezdődött. Amilyen közel vagy hozzá itt, olyan közel leszel hozzá ott. Amilyen messze vagy tőle itt, olyan messze leszel tőle ott. Kevéssel tetted őt kisebbé az embernél. Micsoda az ember? Isten tulajdona, Isten alkotása, akiért megszületett, testet öltött erre a földi világra, most vagyunk túl a testetöltés ünnepén, a karácsony ünnepén. És végigjárta ugyanazt a földi szenvedést, neki csak 33 esztendő jutott. Végigjárta ugyanazt a földi szenvedést, amit mi mindnyájan. Ugyanazt a gyászt, ugyanazt a fájdalmat. Micsoda az ember, hogy gondod van rá. Az ember Isten tulajdona. Az ember, mit csinál ez? Az ember Isten szerelme. Az ember Isten számára nagyon fontos. Nem semmi, nem minden, hanem Isten tulajdona. Drága testvéreim, hogy megyünk neki a 2026-os esztendőnek, a félelmeinkkel, a fájdalmainkkal, a tragédiáinkkal. Ezek mind-mind feladatok, amikkel küzdeni kell, amikkel birkózni kell. A betegség terhe, a gyász terhe, az érettségi, az iskolai megfelelés, a családi kihívások, és sorolhatnám a munkahelyi kérdések és nagy-nagy nehézségek ott vannak és stresszelnek bennünket, de tudjuk-e azt mondani, hogy Uram, én tudom, hogy mivel fontos vagyok számodra, és annyira fontos vagyok számodra, hogy megszülettél értem erre a világra. Végig kínlódtad értem ugyanazt a földi életet, pedig nem kellett volna. És aztán meghaltál értem, és még fel is támadtál azért, hogy én is föltámadjak. Azért, hogy többet lássak ebből a világból, mint amit a világ láttatni enged. Hát, hogyha az Úr Jézus nem támad föl, akkor mi mennyit látunk valóban ebből az életből? Akkor nincs más horizont, nincs más látószög, nincs másra emelni a tekintetünket. Csak annyi, hogy születünk, vége, kész. De az Úr Jézussal ez a horizont kitágul. Van tovább. Így tudjuk mondani, hogy van tovább. Így már van értelme a továbbküzdésnek.
Így már van értelme annak, hogy akár Uram, én veled még a halált is bevállalom. A magányt is bevállalom. Az újrakezdést is bevállalom. A fölállást is bevállalom. Belenézek bárkinek a szemébe, aki azt mondja nekem, hogy te senki vagy. Miért ne? Miért ne nézem? Nem vagyok senki, hát az Úr Jézus meghalt értem. Feltámadt értem. Annyira szeret engem, fogja a kezem, és nem enged elbotlani, nem enged elsüllyedni, nem enged megsemmisülni. Uram, én veled még a kőfalakon is átugrok. Uram, én veled mindent megharcolok és megküzdök, amit egy ember az életben megharcolhat és megküzdhet. És tudom, hogy győzni fogok. Mert te győztél. Micsoda az ember? Isten szerelme. Isten alkotása. Földi életben, vagy a földi életen túl is. Az volt, az lesz, és az marad mindörökké. Amen. Hajtsuk meg a fejünket és imádkozzunk. Drága örökkévaló Istenünk, hálás a szívünk azért, hogy Te más dimenzióba emeled a mi látásunkat és gondolatainkat az életről, a halálról. Te másként gondolkodsz a sorsunkról, mint ahogy mi e világ keretei között gondolkozhatunk. Te nálad más a lehetőség, és te nálad mások a határok. Nálad nincsenek határok, és nincsenek korlátok. Te vagy maga a végtelen. És te benned lehet a mi életünk, a mi sorsunk ugyanolyan végtelenné. Te benned és te veled lehet az életünk olyan teljes és harmonikus, ami segít bennünket a nagy mélységekből felemelkedni, és feldolgozni a gyászt, a fájdalmat, vagy megbirkózni a sikerekkel. Mind a kettő teher. Te benned és te veled, és te általad látjuk egymást olyannak, amilyennek látnunk kell. Tanuljuk meg értékelni egymás értékeit, és látni azt, hogy mennyire drágák, és mennyire fontosak vagyunk számodra és egymás számára. Hiszen értékek vagyunk, kincsek megismételhetetlenek. Urunk Istenünk, segíts bennünket ebben az új esztendőben, hogyha feltesszük a kérdést, micsoda az ember, akkor tudjuk azt mondani, a te legcsodálatosabb, leggyönyörűbb alkotása az ember, amely szeret, amely tűr, amely harcol, amely küzd. Urunk, köszönjük, hogy te mindezt látod bennünk. Kérünk, tekints most arra a gyászoló családra, akikkel együtt vagyunk, akik a mögöttünk lévő héten temették szerettüket, aki számunkra túl fiatalon, túl hirtelen ment el, és túl nagy űrt hagyott maga után. Urunk, te légy egy gyászoló családnak az ereje, a vígasza, a holnapja, a küzdeni tudás reménysége, az összetartó ereje. Őrizd meg őket önmagad számára, egymás számára, és segítsd őket is, és mindnyájunkat, hogy az életünk nagy mérlegét egyensúlyban tudjuk tartani. Add, hogy a hitünkkel lássuk és befogadjuk a láthatatlant. Add, hogy a szívünkkel hordozzuk a láthatót,
és a tőled vett felelősség tudattal és küldetés tudattal formáljuk egymás jövőjét a szeretetben, a megértésben, az egymás iránti áldozatkészségben és vállalásban. Amen.